estét mindenkinek! Szeretettel köszöntelek benneteket, így eljött az este, hogy újból megnyissuk a Bibliát, és együtt tanulmányozzuk a Filippi levelet. Azt hiszem, hogy ma este már a végére fogunk jutni. Nagyjából átnéztük a harmadik rész végéig, most pedig a negyedik részt szeretném veletek áttanulmányozni. Ennek a levélnek hadd emlékeztesselek benneteket arra, hogy azért tanulmányozzuk ilyen módon az igét, hogy egy kicsit közelebb jöjjön hozzád, hogy megtanuld az Isten igéjét rendszeresen olvasni, elmélkedni fölötte, tanulmányozni, átimádkozni, megvallani, cselekedni, a döntéseinkbe beépíteni, és ezért tartom ezeket a biblia tanulmányozásokat, hogy az ige közel jöjjön hozzánk. Mert hogyha közel van hozzád az ige, a te szívedbe és a te szádba lesz, az pedig a hitnek az igéje lesz számodra, és a hit igéje az pedig gyümölcsöt terem az ember életében. Úgyhogy fontos, hogy ma is elővedd a Bibliádat, fontos, hogy együtt hallgass velem, hogy együtt olvassuk az Isten igéjét, a negyedik rész amúgy is nagyon izgalmas, és Pál apostolnak ezt a börtön levelét fejezzük ma akkor be, és hiszem, hogy a végére fogunk tudni érni. A negyedik részt fogjuk együtt tanulmányozni, úgyhogy nyisd ki a Bibliát, az első verstől fogjuk olvasni. Talán még annyit, hogy hadd emlékeztesselek benneteket, hogy nagyjából ez az ötödik alkalom, ha jól emlékszem, végignéztük a Filippi gyülekezetnek a plántálását, három hullámát, hogy hogyan tértek meg ott az emberek az Apcsel 16 alapján, utána elkezdtük a levelet olvasni, először személyes jellegű levél, utána a levélrészlet, utána pedig Pál apostol nagyon sokat ír magáról, a munkatársairól sokat beszél, tehát egy személyes, közvetlen hangú levél, aminek az alaphangja az öröm, és az örömre hív fel bennünket. A negyedik részben is ezt fogjuk majd látni. Úgyhogy gyertek akkor velem, olvassuk versenként, elmélkedjünk felette, engedjük, hogy mélyre jusson a mi szívünkbe, és megszólítson bennünket az ige. És most fogok előtte imádkozni, hogy a Szent Szellem nyissa meg az Isten igéjét előttünk. Mennyei Atyám, én hálát adok neked az igéért. Köszönöm, hogy a te igéd az élő és ható. A te igéd az, ami szabaddá tesz. Az igéd az, ami megerősít. Az igé által van a mi örökségünk és felépülésünk. Uram, és kérem most is, hogy a Szent Szellem elevenítse meg ezt az igét, újítsa meg ezt az igét, erősítse meg ezt az igét, amit szívünkbe, a szánkba, a Jézus Krisztus nevében. És Uram, így nyisd meg előttünk az igének az ajtaját, leplezd le az igének a titkait, és szólíts meg az igén keresztül is, töltsd meg élettel, Szent Szellem. Élettel eleveníts meg az te beszédedet az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevében. Ámen. No, akkor olvassuk együtt, gyere bátran velem, nyisd ki, Filippi 4:1, így folytatja Pál apostol. Ezért tehát testvéreim, akiket szeretek, és akik után vágyódom, örömöm és koronám, így maradjatok meg az Úrban, szeretteim. Tehát, mint ahogy említettem már, ez a vers is nagyon jó példája annak, hogy Pál apostolnak nagyon személyes, szív szerint való kapcsolata volt a Filippi gyülekezettel, ki is fejezi újból és újból az ő szeretetét, az ő vágyódását, megértem az ő vágyódását, most valahogy mi is így vagyunk a karanténban, azért vágyjuk, kívánjuk a testvérekkel való közösséget, és hiányzik már ez a bezárkózott állapot, kezd nehézzé válni, de kitartás mindenkinek, és bízunk benne, hogy belátható időn belül tudunk váltani. És Pál is kifejezi, hogy vágyódom, sok öröme volt a Filippi gyülekezet megalakításában, felnövekedésében, és ez tényleg így van, én is sok gyülekezetet plántáltam már, és nagyon sok áldozatot igényel, munkát, fáradtságot, és másik oldal sok öröm, sikerélmény, az Úr csodáinak az élménye van benne, és Pál is átélte ezt az örömöt, amit a Filippi gyülekezet létrejötte, által élt meg. Hiszen egy gyülekezet születése az mindig egy öröm, különösen a plántálók számára, az atyák számára, akik szülték a gyülekezetet. Azt mondja, hogy örömöm és koronám. Miért mondja, hogy koronám? Ugye a korona az az uralkodásnak a jelképe,
a korona, mikor valamire fölteszik a koronát, az azt jelenti, hogy a folyamatnak a dísze a végéhez jutottak, és ilyen módon a filippi gyülekezet is Pál apostolnak egy ilyen dísze az ő plántálási sorozatában, egy sikerélmény, egy korona, egy kimagasló dolog. És így bátorítja a testvéreket, hogy így maradjatok meg az Úrban, szeretteim. Tehát ebben a versben is kétszer is kifejezi, hogy szereti ezt a gyülekezetet, vágyódik, örül ennek a gyülekezetnek, sikerélménye van ebben a gyülekezetben, és szereti őket, megerősíti őket ezzel. És utána pedig egészen személyes, egyéni útmutatásokat ad a filippi gyülekezet testvérisége számára. Látszik, hogy jól ismeri a gyülekezetet, és már korábban is emlékeztek, beszélt Timóteusról, ajánlotta a gyülekezetnek Epafroditust, a másik tanítványát, és hiteles szolgálókat, bajtársakat, munkatársakat ajánlotta a gyülekezetnek. Most itt két hölgyet int, azt mondja, Evódiát intem, és Szüntükét is intem, hogy legyen közöttük egyetértés az Úrban. Tehát itt a hölgyek, nem tudjuk pontosan, hogy kik voltak ők, a Biblia másik helyen nem említi őket, valószínű, hogy valamilyen szintű diakónisszák, diakóniai szolgálók lehettek ott a filippi gyülekezetben, és nincs, nem kialakult közöttüket egyet nem értés. És Pál apostol inti őket, ugye az intés az bátorítva korrigálást jelent, bátorítva korrigálja őket, hogy térjenek vissza a közös egyetértésre. És ez tényleg fontos, hogy az Úrban legyen közöttük egyetértés. És ez mindegyikünk számára fontos, hogy a házasságban, a családban, a munkahelyen, a gyülekezetben legyen közöttünk egyetértés. Ugyanis egység nélkül nincs áldás és élet. És itt valami zavar keletkezett a két hölgy kapcsolatában, és Pál apostol inti őket, hogy legyen közöttük egyetértés. És így folytatja tovább, sőt, téged is kérlek, hűséges munkatársam, segíts nekik, akik együtt küzdöttek velem az evangéliumért. Kelemennel és a többi munkatársammal is, akinek a neve benne van az élet könyvében. Sőt, téged is kérlek, hűséges munkatársam, segíts nekik, tehát, hogy ez az egyetértés nem alakul ki magától, a testvérek aktív közreműködése által. Azt mondja Pál apostol, hogy akkor kapjanak ők segítséget ebben. Kapjanak ebbe segítséget az Úr Jézus nevében, ugyanis van, amikor kell egyfajta közbenjárói segítség, hogy ez egyetértés kialakuljon, a konfliktus helyzet letisztuljon. És nézzétek csak meg, hogy így kéri az ő munkatársait, és hogy nevezi a munkatársait, hűséges munkatársakat. És fontos, hogy mi magunk is a munkánkban hűséges munkatársakká tudjunk lenni, akik együtt küzdöttek velem az evangéliumért. Tehát Pál apostolnak egy nagyon jó csapata volt, akik sok vesződésen, harcon, üldözésen mentek át, sok bajon, küzdelmen, és ez segítette a csapatukat, hogy összeforjon, hogy egységessé váljon, és ezek a munkatársak hűségesek voltak. És én kívánom, hogy te magad és én is legyünk hűségesek a mennyei látáson, legyünk hűségesek abban a szolgálatban, amit az Isten adott neked, ne add föl, addig még az Úr vissza nem vonja azt a szolgálati megbízást az életedbe, legyél hűséges a szolgálatban, legyél hűséges a neked adott kapcsolatokban, a házasságodban, a párkapcsolatban, a családban, legyél hűséges a gyülekezetedhez, a mennyei látáshoz, ahogy Pál apostol is mondja, ebben az utolsó időkben különösen fontos ez, hogy ott legyenek mellettünk hűséges emberek, akik kitartanak mellettünk. És együtt küzdöttek, tehát harcedzett csapattá alakultak az evangéliumért. És Kelement említi meg, Kelement több helyen is van említve az igében, többi munkatársával együtt is, akinek neve benne van az élet könyvébe. Tehát itt már öt munkatársat név szerint is említ, ugye Timóteus, Epafroditus, Kelement, és említette ezt a két hölgyet, Evódiát és Szintikét, akit bátorítva korrigál, hogy egyetértés legyen közöttük.
Kelemen, akinek a neve benne van az életnek a könyvében. Pál apostol ezzel bátorítja Kelement, az ő munkatársát, hogy benne van neve az életkönyvében. Ugye az életkönyvéről sokat beszél az Isten igéje, a Jelenések könyve különösen, és a profétai irodalom is beszél azokról a könyvekről, amik a mennyben vannak. Tehát a mennyei adminisztráció az egy nagyon valóságos dolog. Beszél emlékkönyvről, beszél az életkönyvéről, beszél arról a könyvről, amiben fel vannak jegyezve, amit beszédünk, cselekedetünk. Tehát a mennyei adminisztráció az nagyon precíz, az életkönyve pedig az a könyv, ahova beírják azoknak a nevét, akik megtértek és örök életet kaptak, és joguk van bemenni az életfájához, ahogy Jelenések könyve fogalmaz, a mennyei Édenbe, joguk van bemenni az Isten királyságába. Tehát az életkönyve az egy stratégiai, adminisztrációs irodalom a mennyben, és csak azok tudnak majd belépni a mennyek királyságába, akinek a nevük benne található. És Kelement ezzel bátorítja, hogy benne van, bátorítja, hogy benne van a neve az életkönyvében. Na és most a negyedik verstől ismételten visszatér Pál ahhoz a vonalhoz, ami az egész levelet jellemzi, hogy örüljetek az Úrban mindenkor, ismét mondom, örüljetek. Tehát a börtönben lévő Pál bátorítja az embereket, hogy örüljenek az Úrban mindenkor. Van öröm Isten nélkül is, de itt az Úrban való örvendezésre hívja fel a figyelmét. Jó az öröm az Isten nélkül is, de az Úrban való öröm, a Szent Szellemnek az öröme. Én nagyon imádkozom azért, hogy megismerd a Szent Szellemnek az igazi örömét, ami egy mennyei töltetből jön, egy mennyei állapotot hoz létre a szívünkben. A Szent Szellem az, ami megtölti a szánkat nevetéssel, nyelvünket pedig vigadozással, ami betölt egy olyan természetfeletti örömmel. Emlékszem, mikor én először betöltekeztem a Szent Szellem örömével, úgy éreztem, mint aki fél méterrel a föld fölött jár. És tényleg ez egy természet fölötti öröm. Ennek nem a földi forrása. A földi dolgokban is vannak örömök, azok mulandóak, de ez egy mennyei forrás, az örömnek a forrása. Ezért, mikor azt mondja, nézzétek csak, hogy olvastuk, örüljetek az Úrban mindenkor, hogy az Úrban való örvendezés az legyen állandó, hogy legyünk állandóan fölkapcsolva arra a mennyei forrásra, ami a Szent Szellem örömét hozza be az életünkbe. Ez egy természet fölötti, ez független a természetes helyzetektől, éppen hogy milyen szituációban vagyunk, fönt vagy lent, ez egy mennyei örömforrás. És erre hív föl Pál, és be is mutatja, hogy ő maga is örvendezik, egy örvendező életformát folytat, épp mikor nem ideálisak a körülményei a karanténban, a börtönben. És ismét mondom, örüljetek, tehát ez egy felszólítás. Ez azt jelenti, hogy engedelmeskednünk kell az öröm felszólításának. Hogy az örömnek a vonalán mozogjunk, az örömnek az útján járjunk, az örömnek a beszédeit szóljuk, az örömnek az atmoszféráját hordozzuk magunkba, a mennyei örömnek az atmoszféráját. Ahogy már említettem korábban, az öröm az energizál, az öröm az egy megerősíti a lelki, szellemi, testi immunrendszerünket, ellenállóvá tesz bennünket a keserűség, a harag, a negatív dolgokkal kapcsolatban. Az, aki örvendező, sokkal nehezebben fogadja be ezeket a negatív, pessimista, sötét, ördögi dolgokat a szívébe. Tehát az öröm, az meg is véd bennünket, azon kívül, hogy egy belső megelégedett, örömteli állapotba tartja a lelkünket, a szellemünket és a testünket. Tehát azt mondjam, ismét mondom, örüljetek, felszólít bennünket, és így bátorítalak benneteket, hogy örvendező keresztjének legyetek. Ne panaszkodó, kesergő, síránkozó, mindig a problémára tekintő örvendező keresztjének. Pál apostol ezzel ezt kommunikálja, hogy ismét mondom, örüljetek, jó az örvendező emberek között lenni, örvendező keresztjének között lenni. És utána így folytatja az 5. versben, a ti szelíd lelkűségetek legyen ismert minden ember előtt. Miről legyél ismert? Nagyképűségről? A vagánságodról?
a nagy hangúságodról, a másokat letaroló magatartásról? Nem. Azt mondja, arról ismert, hogy szelíd ember vagy. A szelídség az egy olyan belső szívbeli magatartás, ami a beszédben, cselekedetekben sugárzódik ki, ez az alázatnak az édes testvére. Azt mondja a Biblia, hogy a szelíd nyelv az lecsendesíti a vihart, lecsendesíti a feszültséget, a haragot. És nagyon nagy szükségünk van arra, hogy ez a szelídség le tudja csendesíteni a konfliktusokat. A szelídség békességet hordoz. És az alázatnak egy megnyilvánulása. És arra bátorít bennünket és a filippi gyülekezetet Pál apostol, hogy legyen ismert minden ember előtt a szelídségünk, mert az Úr közel, és az Úr úgy akar eljönni, hogy az ő népe szelídségben van benne. És így folytatja utána egy egész komoly csomagot, egy blokkot ad nekünk, tanácsol bennünket az aggodalmak kezeléséhez. Ugyanis ahogy közel van az Úr jelenléte, emberileg nézve egyre több aggódnivaló van. Hiszen mikor a Biblia beszél az utolsó időkről, ott beszél természeti katasztrófákról, politikai események, háborúkról, járványokról, különféle negatív csapásokról, eseményekről, amelyek azért erős aggodalmat és félelmet generálnak az emberekbe. És mit mond itt? Azt mondja az Úr közel, de semmiért se aggódjatok. Tehát amikor közelében vagyunk az Úr visszajövetelének, és mi pedig benne vagyunk az utolsó időkben, azt mondja, semmiért ne aggódjatok. Ne aggódjatok a pénzügyi, anyagi, vállalkozási, családi, házassági, a jövőtökkel kapcsolatban, semmiért ne aggódjatok. Miért? Mert az aggodalom az egy negatív tényező, az aggodalom az gyötrelemmel, az békétlenséggel jár. És azt mondja, ennek álljatok ellen. De hogyan, mi az ellenszere az aggodalmaskodásnak? Hanem imádságban és könyörgésben mindenkor hálaadással tárjátok fel kéréseiteket Isten előtt. Tehát itt leírja, hogy az aggodalmaskodásnak az ellenszere az hála ima, a hála könyörgés, hogy a kéréseinket egy hálaadás csomagolásban tálaljuk az Isten előtt. Mit jelent a hálaadás? Csak gondold végig. A hálaadás a jó dolgokra való fókuszálás. Úgy viszem a kérésemet az Isten elé, hogy megemlékezem azokról a jó dolgokról, amiket már megadott, amivel megáldott engem. Ez egy nagyon fontos dolog, mert ha csak a kérdésre fókuszálunk, a kéréseinkre, a szükségeinkre, ami nincs meg, vagy ami kihívás számunkra, akkor hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy mi olyan nagy bajban vagyunk. De amikor a hálaadásban felsoroljuk a jó dolgokat, a kérés és a kihívás is egy kezelhető szükségnek látszik. Tehát így kell közeledni az Istenhez, és az aggodalmaskodásnak ez a legjobb ellenszere, hogy az aggódásaidat imádkozd át a hálaadásnak a köntösében és a csomagolásában. Mert ez az, ami ellensúlyozza az aggodalmaskodást. És de így folytatja, hogyha ezt fogjuk tenni, az Isten békessége, ugyanis az aggodalmaskodás, az a békétlenséget hozza, a feszültséget, a gyötrést hozza. Nem tud az ember aludni, feszültséget hordoz magába, stresszel, mert az aggodalmaskodás ellopja a békességet. De hogyha az aggodalmaskodást ellensúlyozzuk hálaadással, és úgy imádkozunk, és közben járunk, és könyörgünk, akkor itt Pál azt mondja, hogy ez fog történni. Mi fog történni, ha így ellensúlyozok az aggodalmaskodás nyomását az életünkben? Az Isten Jézus Krisztus eljövetelével kapcsolatban? Azt mondja, az Isten békessége, amely minden értelmet felülhalad. Tehát ez egy természet fölötti. Ez az emberi értelem fölött való. Ez nem emberi forrásból jön. Ez egy mennyei forrásból jön ez a békesség. Ez a salom. A békesség fejedelmétől jön. És azt mondja, az Isten békessége, amely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni a szíveteket, a gondolataitokat Krisztus Jézusban. Figyelj, az aggodalom, az a szívet és a gondolkozást támadja meg. A szíveket, a szívünket, ahonnan kiindul minden élet, az kezdi megtámadni, az elménket, az érzelménket kezdi megtámadni és gyötrés alá vinni. De hogyha hálaadással imádkozunk, és felsoroljuk a jó dolgokat az életünkbe, így ellensúlyozok az aggodalmaskodást, akkor nézd meg, mi történik. Akkor azt mondja, egy isteni védelem jön a szívedre, az elmédre, ami megőriz
az aggodalmaskodásnak a hatásától egy isteni védelem jön ránk. És én bátorítalak, hogy gyakorold ezt az igét. A filippi belieknek is ezt tanácsolja, hogy amikor az Úr közelgő eljövetele jön, akkor jön az aggódásnak különféle hulláma, a félelemnek különféle hullámai, azt mondja, itt van a recept erre. És adjál sokat hálát, és úgy imádkozz a kéréseidért, amik aggasztanak, hogy hogy fog alakulni a jövőben. És ennek a gyümölcse az lesz, hogy amíg hálát adsz, amíg könyörögsz az Úr előtt, az Isten békessége jön, rá kapcsolódsz a mennyei forrásra, és az egy védelmet fog tenni a szívedre és az elmédre Krisztus Jézusban. Adja az Isten, hogy gyakorold ezt, hogy cselekedd ezt, hogy amikor megtámad az aggodalmaskodás, kezd el ellensúlyozni hálaadással, kezd el megemlékezni az Isten csodáiról, és így vidd a kéréseidet, ami miatt aggódsz, azokat a dolgokat, szükségeket, kihívásokat, így vidd az Isten elé, és megtapasztalod, amit meg van írva, hogy bekapcsolódsz a mennyei békességbe, és az védelmet állít a szívedbe, az elmédbe, az érzelmi életedbe. Na, a 8. versben pedig így folytatja Pál apostol. Menjünk tovább, hogy még végigérjünk ezen a részen. Egyébként pedig testvéreim, tehát kinek írja ezt? Nekünk, gyülekezeti tagoknak, a filippi gyülekezetnek. Egyébként pedig, testvéreim, ami igaz, ami tisztességes, ami igazságos, ami tiszta, nagyon jó fogalmaz itt, azt mondja, ami tiszta, ami szeretetre méltó, ami jó hírű, ha valami nemes és dicséretes, azt vegyétek figyelembe. A Károli fordítás úgy hozza, hogy arról gondolkozzatok. Tehát az aggodalom, ami megtámadja az elmét, és hogyha hálaadással imádkozunk, akkor védelem jön az elmére, megőrzi az elmét a gyötrelemtől és a szívünket, és utána azt tanácsolja Pál, hogy a gondolkozásunkat pedig irányítsuk. Ne engedjük, hogy ami éppen jön, az telepedjen meg az elménkbe, hanem igenis, ami igaz, azokról gondolkodjunk, ami tisztességes, tiszta dolog, azokról gondolkozunk, ami igazságos, az Isten igazsága szerint való, ami szeretetre méltó, tehát pozitív dolgokról gondolkodunk, ami jó hírű, ne a negatív, rossz híreken gondolkozzál, ha valami nemes és dicséretes, azon gondolkozunk, azt vegyük figyelembe. Tehát az elménket ne engedjük, hogy szabadon mindenféle gondolat cikázzon, jöjjön, menjen, mert ez az ellenség által is megmanipulálható. Hanem irányítsuk a mi gondolkozásokat, és ne engedjük, hogy a negatív gondolatok betelepedjenek, hanem az igaz, a tisztességes, a tiszta, a dicséretre méltó, a nemes, a szeretetre méltó, a pozitív tartalmú gondolatokat engedjük, hogy megtelepedjenek az elménkbe. És fontos, hogy az elméd kontroll alatt legyen, mert az elmébe bármikor bedobhat az ellenség is ördögi magokat és gondolatokat, mint ahogy Júdás fülébe is belesugal dolgokat, és az elméjébe megtelepedett az, de hogyha ő már engedelmeskedett volna ennek az igének, és csak ami jó, ami tiszta, ami szeretetre méltó, azon gondolkozik, akkor nem árulta volna el Jézust. Tehát fontos, hogy irányítsd a gondolataidat ezen a területen. És a 9. versben, csak iszok egy kortyot, a 9. versben így folytatja Pál. Amit tanultatok és átvettetek, hallottatok és láttatok is tőlem, azt tegyétek, és veletek lesz a békességnek az Istene. Pál egy olyan közösségben volt a filippi beliekkel, hogy rendszeresen tanította őket. És a filippi beliek fogadták ezt, átvették a tanításokat, az Isten igéjét elkezdték gyakorolni. Adja az Isten, hogy veled is így legyen, hogy a tanítások gyümölcsöt teremjenek, hogy befogad, átvedd, cselekedd, a beszéded, az életviteled igazodjon az Isten beszédéhez. A filippi belieknek jó szíve volt, ők nem csak tanultak, hanem át is vették. És azt mondja, hallottatok és láttatok tőlem. Tehát nem csak Pál, nem csak tanított, nem csak verbálisan hirdette az Isten igét, hanem be is mutatta. És amit láttak, tehát példát adott ebben. És ez egy nagyon erőteljes példaadás volt.
és azt mondja, ezt tegyétek, legyetek az én követőim, másik helyen így mondja, és veletek lesz a békességnek az Istene. Hogyha az Isten igéjét megtanuljuk, átvesszük, amit bemutattak, elmondtak és bemutattak az Isten emberei, megcselekesszük, akkor a békességnek az Istene, és a békesség meg tud maradni az életünkben. És utána így folytatja, visszatér megint az örömnek a lelkületére, azt mondja, nagy volt az örömöm az Úrban, hogy végre felbuzdultatok a velem való törődésre. És most egy személyes, az aggodalom csomagot lezárja, hogy hogy kell kezelni az aggodalmaskodat, és most vált, megint személyes dologról kezd el beszélni. Egy Pálnak egy nagy öröme volt, egy öröm érte őt, ugye van az általános, mennyei öröm, az Úrban való örvendetés, és vannak örömteli események az életünkben, amelyek fokozzák, kiemelik ezeket az örömeket az életünkbe, és az volt Pál apostolnak egy különleges öröme az Úrban, hogy végre felbuzdultatok a velem való törődésre, mert gondoskodtatok volna, de nem volt rá alkalmatok. Mégpedig azért különlegesen azért örült, mert a filippi gyülekezet volt az az egyetlen gyülekezet, akikkel ilyen kölcsönös adásvevésben volt. Hogy a filippi a többi helyen általában dolgozott, és ő saját magát tartotta el, nem akart a testvéreknek a terhére lenni, de a filippi gyülekezet rendszeresen annyira szerették, annyira törődtek Pállal, hogy ott voltak a hátterükben, és rendszeresen gondoskodtak róla. Küldtek nekik ezt, azt, pénzt, különféle csomagokat küldtek, törődtek vele, ezzel fejezték ki az adással Pál apostol felé a szeretetüket, és Pál nagyon örült, és ennek a törődésnek, és értékelte ezt a törődést, ezt a gondoskodást, még hogyha nem is tudták ezt személyesen megtenni, de egy küldemény által tették meg a filippi beliek. És a 11. versben így folytatja, nem a nélkülözés mondatja ezt velem, mert én megtanultam, hogy a körülményeim között elégedett legyek. Tudok szűkölködni, tudok bővölködni is, egészen be vagyok avatva mindenbe, a jó lakásba, az éhezésbe, a bővölködésbe és a nélkülözésbe egyaránt. Hát ez egy fantasztikus lecke, amiről beszél. Azt mondja, én megtanultam, vannak dolgok az életben, amiket meg kell tanulnunk. És Pál ezt a leckét vette. Mi volt ez a lecke? Azt mondja, én megtanultam. Mit tanult meg? Hogy mindenféle körülmények között elégedett legyek. A szűk körülmények között, a nehéz körülmények között, a bőséges, áldott körülmények között is, békességbe és elégedettségbe legyek. Ez nem egy egyszerű dolog. Egyrészt azért nem, mert nagyon sokszor a bőségben az ember hajlamos a pocséklásra, és hajlamos a nem megelégedésre, még többet akar. Amikor szükségben van az ember, akkor pedig azért nem megelégedett, nincs benne a hálaadás, a megelégedés, mert mindig a hiányokra tekint. És azt mondja Pál, én megtanultam, hogy minden helyzetet az életben, a bőséget és a szükséghelyzeteket is örömmel és megelégedéssel vegyek. És adja az Isten, hogy hát ez mi is megtanuljuk, ez egy nehéz lecke. És tudjátok, azt figyeltem meg, hogy a szűk helyzetek nagyon sok tanulást hoznak be az életünkbe. Ezért Isten megengedi, hogy menjünk át szűk helyzeteken. És ne félj ettől, amikor szoros a pénzügyek, szorosak a lehetőségek, és persze az Isten akarata, hogy tágas téren legyünk, de át kell menni szűk helyzeteken. Miért? Mert ott tanulunk meg, hogy tudok szűkölködni, ahogy Pál is mondja. Mit tanulsz meg? Igazából a bőséget nem tudja jól kezelni általában az, aki nem ment át a szűk helyzeteken. Mert aki átment a szűk helyzeteken, óhatatlanul megtanulta megbecsülni a bő időszakot, és sokkal inkább hálás, értékeli, megbecsüli ezt az időszakot. És ezért Pál mondja, hogy én tudok szűkölködni, és tudok bővölködni is. Egészen be vagyok avatva mindenbe. Tehát ő olyan körülmények között volt, tudjátok, a viharban, börtönben, különféle körülmények királyok előtt, tehát tényleg a legszűkebb és a legbővebb korszakai voltak.
és mindenben, azt mondja, megtanultam, megelégedett lenni, be vagyok avatva mindenben, a jó lakásba, az éhezésbe, a bővölködésbe és a nélkülözésbe egyaránt. És adja az Isten, hogy te is meg tud ezt tanulni, hogy hálaadással viseld a szűk időszakokat, a szűk esztendőket, és a bő esztendőket is megbecsüléssel, hálaadással, és helyesen és egészségesen tudjuk kezelni. Ez egy nagyon nagy lecke, és ezt mindegyikünknek tanulni kell, és kívánom, hogy tanuljuk. Én emlékszem rá, hogy volt olyan időszak az életünkben, amikor nagyon szűk volt, és mindig izgulnunk kellett, hogy ki tudjuk-e fizetni a munkatársakat. Sokszor voltunk úgy, hogy nem kaptuk meg a fizetést, vagy csak részben kaptuk meg, és éveken keresztül ilyen szűk helyzetekben voltunk. És nem volt könnyű. Nem volt könnyű, de tudod, hálát adok az Istennek azért, hogy most a bővebb helyzetekben jól tudom értékelni, megbecsülni azt a bőséget, amit Isten adott. Mert a szűk helyzetek megtanítottak erre. És hogyha elkerültük volna, sokkal könnyedebben, lazábban kezelném a bőséget. Nem tudnék olyan hálaadással, megbecsüléssel lenni. Tehát ezt a leckét mindegyikőnek meg kell tanulni. Úgyhogy kívánom, hogy te is megtanuld. És erre mondja Pál a leghíresebb mondatát, hogy mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Miért mondja ezt? Mondja, van erőm a szűkölködésbe, van erőm a hiányok között, van erőm elhordozni a nehéz helyzeteket, a kihívásokat, az anyagi szükséget, van erőm erre, de van erőm elhordozni a bőséget, a felelősségnek azt a terhét, amikor Isten sok mindennel megállt bennünket. Azt mondja, mindenre van erőm a Krisztusban. Nagyon fontos, hogy mindenre van erőm, ez önmagába kevés. Krisztusban van az erő, mert ő belőle jön ez az erő. Ez egy mennyei erő, ez mennyei forrás. Emlékeztek, beszéltük az örömről, a békességről, és most az erőforrása. Mind a három mennyei forrás. Ez nem fizikai erő, nem az izomzatnak az ereje. A békesség az nem a külső körülményeknek az összességéből adódik. Az öröm az nem, mert valami jó dolog történt, hanem ez egy mennyei forrás. Adja az Isten, hogy a Szent Szellem által az erőnek a forrása, a békességnek a forrása, a szeretetnek és az örömnek a forrása elérhető legyen számodra. És mikor betöltekezünk Szent Szellemmel újból és újból, akkor megnyílik újból az erőnek, az örömnek és a békességnek a forrása. Tehát mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Én ennek sokféle változatát megírtam ennek az igének, hogy mindenre van gondviselésem a Krisztusban, aki gondot visel rám, mindenre van pénzem a Krisztusban, aki eltart engem, és sorba-sorba vannak különféle változataim ennek az igének. Ez egy fantasztikus kijelentés, hogy mindenre van erőm a Krisztusban. És a kihívásokban jó, hogyha ezt az igét megtanulod, megvallod, mert hajlamosak vagyunk elengedni magunkat, sajnálni magunkat, de mikor ezt az igét mondjuk, akkor a szívünk, a lelkünk, az összes energiánk fókuszálni fog arra, hogy átvegyük a Krisztusban az erőt, és sikeresen menjünk át az életünknek minden időszakában. Mert Krisztus az, aki megerősít bennünket. A 14. vers, mégis jól tettétek, hogy közösséget vállaltatok velem nyomorúságomban. Tehát Pál a börtönben azért a nyomorúság szót használja, az nem az életének a legbőségesebb, legdicsőségesebb időszaka. Ott ugye a minimum ellátás, minimális ellátás volt, és azért ez nem egy könnyű időszak volt, és értékeli, megbecsüli, hogy a filippi beliek gondoltak rá, és ebben a nyomorult időszakban segítségére voltak. Azt pedig tudjátok ti is, mondja a 15. vers, filippiek, hogy az evangélium hirdetésének a kezdetén, amikor eltávoztam Makedóniából, az ajándékozás és elfogadás tekintetében egyetlen gyülekezet sem állt velem kapcsolatban, csak ti egyedül. Tehát itt emlékezheti a filippi belieket arra különleges kapcsolatra, amit a Károli fordítás így hozza, hogy a kölcsönös adásvevés, itt pedig az ajándékozás és elfogadás tekintetében. Amúgy minden kapcsolatban fontos ez a kölcsönösség. Ha csak egyoldalú vevés van,
de nincs adás, akkor az a kapcsolat nem fog működni. Tehát kölcsönös adásvevés. Minden kapcsolatnak így kell működni. És a filippi gyülekezettel is így működött. Pál apostol beletett mindent ebbe a gyülekezetbe. Minden szellemi ajándékát, minden idejét, energiáját, és utána a gyülekezet is visszaadott ebből. Amúgy sokszor tapasztalom, hogy sok gyülekezet örömmel veszi azt, hogy beleteszünk mi szolgálók mindent, de valahogy az adás már nehezebben megy, hogy visszaadjon valamit. És az a jó, hogy ez sajnos sokszor tapasztaltam már, de az a jó, hogy itt a filippi gyülekezetnek egy nagyon tiszta szíve volt. Megértették a kapcsolatoknak a jól működő állapotát, hogy az kölcsönös adásvevésen alapul. És Pál emlékezteti őket, hogy amikor eltávozta Makedóniából, emlékeztek, hogy kezdődött a filippi pántálás? Makedón férfi megjelent, tehát így került át Európába, a görög részre, Makedóniába Pál apostol, és Filippi volt az első plántálás. És itt emlékezteti a filippi gyülekezetet, hogy milyen különleges státusz tölt be Pál apostol életében, hogy velük van egyedül ilyen kölcsönös adásvevés kapcsolódásban. Menjünk akkor a következő versre, 16. vers, mert egyszer másszor Tesszalonikába is küldtetek szükségleteimre. Milyen jó az a gyülekezet, hogy Pál végezte a missziós útját, és újból küldemények érkeztek utána. Ez a küldemény valószínűleg tartalmazott pénzt, tartalmazott élelmiszert, vagy bármit, ruhát, nem tudom mit, de amin keresztül a filippi beliek kifejezték a gondoskodásokat Pálról, kifejezték a szeretetüket, kifejezték, hogy gondolnak akkor is rá, amikor Pál apostol nincs velük. Milyen jó ez, dicsőség Istennek ezért. És adja az Úr, hogy kialakuljanak ilyen kapcsolódások testvérek között is, és kialakuljanak gyülekezet és szolgálók között is. Hogy ezzel a szívvel tekintsünk a szolgálókra, gyülekezet. Ezzel a szívvel, ahogy a filippi gyülekezet tekintett Pálra, és ahogy Pál szerette, gondoskodott, és befektetett ennek a gyülekezet életébe. Nagyon tetszik nekem ez a kapcsolat a Pál apostol és a filippi gyülekezet között. Tehát még Tesszalonikába is küldtek a szükségleteimbe egyszer-kétszer. És utána így folytatja a 17. vers, nem mintha ez ajándékot kívánnám, hanem azt kívánom, hogy bőségesen kamatozzék az a ti javatokra. Átvettem mindent, és bővölködöm, el vagyok látva. Tehát nem az ajándékot kívánja Pál. Egyszerűen csak értékeli azt a gyümölcsöt az adásnak, a törődésnek, a szeretetnek, a szívességnek a gyümölcseit, amit lát a filippi beli testvéreknél. És azt mondja, nem kívánom ezt az ajándékot, hanem azt kívánom, hogy lássam a gyümölcsöket, és azt mondja, hogy bőségesen kamatozzék az a ti javatokra. Tudjátok, mi a kamat? A kamat az, ami hozzárakódik egy befektetésre. És így van, minden adás az kamatozik. Az vissza fog jönni, vagy a földi életük során, vagy a mennyei életük során, de sokkal többként fog visszajönni, mint ahogy mi befektettük. Hiszen a vetés-aratás alapelve szerint. Úgyhogy amikor adásba vagy benne, tudjad, hogy kamatozik, hogy lesz abból aratásod, lesz, és az aratás mindig több, mint ami a vetés volt. És Pál is erre bátorítja őket, hogy ez az adásuk, az kamatozó dolog. És azt mondja, el vagyok látva, igen, miután megkaptam Epafroditosztól, ami tőletek jött, olyan kellemes illatként és kedves áldozatként, amely tetszik az Istennek. Figyeled, az adás és adás között is van különbség. Pál másik helyen beszél, hogy az adás az ragadomány. Tehát nem jó ízű, kényszerű, beleerőltetett. De azt mondja, itt ez az adás, ez kellemes illatú, kedves áldozat. Adja az Isten, hogy minden adásunk ilyen kellemes illatú, Isten előtt. Itt arra utal, mit jelent ez a kellemes illat? Mint mikor áldozatot mutattak be, és annak az illata följutott az Isten elé, megérezte az illatot, és arra reagált utána, és cselekedett, így volt Káin és Ábelnek az áldozata, de jó illatú, az az Ábel áldozata volt. És arra reagált kegyelemmel, gondoskodással. Káin áldozata nem volt jó illatú. És itt azt mondja, hogy kellemes illatként, kedves áldozatként, amely tetszik az Istennek. Tehát ezek az adások, amelyek jó illatúak, kedves áldozat van benne. Az adásban mindig van egy áldozat.
ne felejtsük, az adás, az áldozat. Minél nagyobb áldozat, annál nagyobb áldás jön belőle. És azt mondja, ami tetszik az Istennek. Amikor gondoskodunk a gyülekezet szolgálóiról, az tetszik az Istennek. Amikor ezzel a szeretett kapcsolatból cselekszünk, az tetszik az Istennek. És utána Pál a 19. versben egy fantasztikus kijelentést tesz, ami egy isteni ígéret. Ez így szól. Az én Istenem pedig be fogja tölteni minden szükségeteket az ő gazdagsága szerint dicsőséggel a Krisztus Jézusban. Egy fantasztikus ígéret. Ez az ígéret kinek adatik? Azoknak adatik, akik jó illatú adásokban vannak benne, kedves áldozatokban vannak benne, az Isten emberei felé, a gyülekezet felé, Isten munkája felé, és az adásnak bármelyik iránya, ami jó illatú és kedves áldozat, az tetszik az Istennek, és erre érvényes ez az ígéret. Mi is volt ez az ígéret? Az én Istenem be fogja tölteni minden szükségét az adóknak, a jó illatú adóknak. Be fogja tölteni minden szükségeteket. Sokszor az adás feleslegből történik, sokszor szükségből történik, és van, amikor a mindent odaadunk szintjéről adakozunk, és mikor szükségből történik, azt mondja itt az ígéret, hogy amikor ez kedves illatú áldozat, akkor Isten be fogja tölteni. Be fogja tölteni minden szükségeteket, nem kell aggodalmaskodni. Amikor a szükségből adakoztok, nem kell aggodalmaskodni, hogy be fogja tölteni minden szükségeteket az ő gazdagsága szerint dicsőséggel a Krisztus Jézusban. Nem is akárhogy tölti be a szükséget, az ő bősége, az ő gazdagsága szerint, hiszen ő egy milliárdos apuka, mennyei atya, akinek a kezébe van minden arany, minden kincs, övé a föld és annak a teljessége. És hogy fogja betölteni a szükségeinket, az adakozóknak a szükségeit? Azt mondja, az ő gazdagsága, az ő bősége szerint. Amikor egy gazdag ember ad, és méltó módon ad, abban benne van egy nagy vonalúság, benne van egy bőség, benne van egy olyan dolog, amiben egy jó érzés. Emlékszem, hogy egyszer, mikor Hillsong gyülekezetben voltunk Sydneybe, és ott egy presbiter testvérrel találkoztunk, és ott beszélgettünk, és utána kiderült, hogy ő egy nagy kávéház hálózatnak, világhálózatnak a tulajdonosa, és olyan jól esett, ahogy bementünk oda könnyesbe, és azt mondta, figyelj, bármit, amit el tudtok vinni, vásároljatok, azt én kifizetem az én számlámra. És annyira jó volt, hogy az ő gazdagsága szerint, az ő bősége szerint, és tudom, hogy egy csomó CD-t, könyvet tudtunk elhozni, ami nagy áldást jelentett a későbbiek folyamán. Na ez az, amikor a mi mennyei atyánk betölti a szükségeinket, az ő gazdagsága, az ő bősége, az ő nagyvonalúsága szerint teszi. Ezért bíz benne, és mikor adakozol szükségből, amikor adakozol jó illatú áldozatként, akkor ezzel a hittel tegyed, hogy a te Istened be fogja tölteni minden szükségedet, az ő gazdagsága, az ő bősége szerint, dicsőséggel a Krisztus Jézusban. És a dicsőség pedig Istenünké, az Atyánké, örökkön örökké. Tehát mindenben az adók és a fogadók, mindenki a dicsőséget Istennek adja. Nem az adakozók, nem maguknak veszik a dicsőséget, hogy verik a mellüket, mondják magukról, hogy micsoda fantasztikus emberek, hanem a dicsőséget Istennek adják. Akik fogadják az adományt, jelen esetben Pál apostol, azt mondja, a dicsőséget Istennek adjuk, mert ő a mi gondviselőnk. Ő az, aki ellát bennünket embereken keresztül, de ő az, aki gondoskodik. És a 21. vershez elérkeztünk, a végéhez lassan. Azt mondja, köszöntsetek minden szentet a Krisztus Jézusban. Köszöntenek titeket a velem lévő testvérek, kik voltak vele? A tanítványai. Timóteus, Epafroditus, Kelemen a tanítványai. Azt mondja, köszöntenek titeket a velem lévő testvérek. Köszöntenek titeket a szentek mind, főként pedig a császár udvarából valók. Figyeld, főként a császár udvarából valók. Pál apostol fogságban volt Rómában. A büntetés végrehajtási intézet az a császár udvar tartásának a része volt. És ahogy ő, a császár, ahogy ott a börtönben volt, elkezdett szolgálni a császári hivatalnokok felé.
és a császári udvarából való kezdtek el megtérni. A római gyülekezet alapját ezek a császári hivatalnokok adták, akik a Pál börtön éveiben, ami viszonylag nagy szabadságban működött, a 2 éves börtöne Rómában, tehát tudtak bejönni hozzá, ő is, neki is volt bizonyos mozgástere, tehát nem egy szigorú karantén volt, és ebben az időszakban nagyon sok római, a császár udvarából lévő hivatalnokok, tisztségviselők tértek meg, és ők lettek a római gyülekezet alapjai. Azt mondja, ezek is köszöntenek benneteket. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme legyen a ti lelketekkel. Tehát így köszön el Pál a szeretett gyülekezetétől, Filippitől, a mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme legyen a ti lelketekkel, hiszen ha kegyelem velünk van, akkor nagy baj nem lehet. Akkor az Isten dicsősége velünk van. Úgyhogy a karanténlevél, a Filippi levelet így végig is vettük, végig is olvastuk. Egy nagyon tartalmas, nagyon gazdag levél, és kívánom, hogy az Isten igéje tudjon számodra jó gyümölcsöt teremni az Úr Jézus Krisztus nevében. És folytatni fogjuk, most szeretnék imádkozni, hogy az ige teremjen gyümölcsöt. Atyám, a Jézus Krisztus nevében, most imádkozom azért, hogy mindaz, amit olvastunk, teremjen gyümölcsöt, hogy az Isten igéje hozzon gyümölcsöt a Jézus nevében, hogy az Isten igéje megvalósuljon, és tudjunk engedelmeskedni az igének. Jöjj, Szent Szellem, töltsd meg az életünket, mennyei tartalommal, töltsd meg az életünket az Isten dicsőségével. Köszönöm neked, Uram, és add, hogy teremjünk gyümölcsöt. Uram, segíts meg bennünket, hogy az aggodalmainkat tudjuk bibliai módon kezelni, hogy mi legyünk ilyen szeretettel a gyülekezet felé, ahogy Pál apostol volt, és a gyülekezet legyen ilyen adó szívvel a szolgálói felé, ahogy a Filippi gyülekezet volt. És Uram, köszönöm, hogy te pedig az adóknak a szükségeit betöltöd a te gazdagságod, nagyvonalúságod szerint. Ezért legyen áldott a te néped, legyen áldott a te néped. A Jézus nevében. Amen! Amen! És innen fogjuk folytatni, és köszönöm, hogy velem voltatok. Jövő héten, kedden folytatni fogjuk, majd megnézzük még, hogy hogyan megyünk tovább. Isten áldjon meg benneteket, jó pihenést mindenkinek, és áldott hétvégét. Köszönöm, hogy velem voltatok.